Számos programmal ünnepli a híres város a Magyar Kultúra Napját. Az egyik kiemelt helyszín a Kecskeméti Katona József Könyvtár lesz, ahol Bősze Ádám indítja el a rendezvény sorozatot egy különleges programmal január 19-én 17 órakor. A zenetörténész a magyar nép leghíresebb dallamai tematikában tartja meg előadását. Erőteljesen indítunk pénteken, és az utána való héten az online quiz játékoktól kezdve az iskolai csoportoknak megrendezett gyermekfoglalkozásokon keresztül, a családi mesedélutánokon keresztül, az egész héten várjuk a könyvtárlátogatókat a Katona József könyvtárban, természetesen mindezt a Magyar Kultúra Napjának az égisze alatt. Nem csupán a zene kedvelőinek készül programmal a könyvtár, jövő héten további, minden korosztályt megszólító, különböző területet megjelenítő események várják a vendégeket. Bevált szokás nálunk, ez egy jól bevált gyakorlat, ezt mindig követjük, célcsoportokat célozunk meg, például szakácsmesterségnek a kiskönyveiből a helytörténeti osztálynak a munkatársai egy kiállítást szerveznek a helytörténeti részlegben, kifejezetten érdekes, nyilván ennek is van egy megszólítandó célcsoportja, tehát mindenki számára nyitott a könyvtár, úgyhogy a családi mesedélutánon keresztül minden generáció megtalálja a saját magát. Megfelelő programot. Hogy mivel készül még a Kecskeméti Katona József Könyvtár a Magyar Kultúra Napjára, azt a ma esti kiemelő című magazinunkból megtudhatják.